Tim Burton rendező kedveli a morbid humort és a szokatlan karaktereket. Legutóbbi művével azonban hosszú idő után ismét kilépett a fantáziavilágból. A nagy szemek Margaret Keane és Walter Keane házasságának történetét meséli el. Az 50-es és 60-as években a művészvilág és a tömegkultúra egyaránt figyelemmel kísérte a házaspár festményeit, jellegzetes, nagyszemű gyerekportréit. A film világpremiérjét New Yorkban tartották. Ez egy hátborzongató horror, szerelmi történet és vígjáték egyben, mondta Tim Burton. Walter Keane figuráját Christopher Waltz alakítja, akit nagyon megfogott a sztori. A házaspár 1965-ben adta be a vállókeresetet, amely az évtized vitáját indította el arról, hogy az egyes festményeket kivitte vászorra, tehát kinek az érdeme volt az, hogy meggazdagodtak. A festményeket nem ismertem, csak képeslapok és naptárak alapján emlékeztem rájuk, meséli Christopher Waltz. Finoman szólva, nem voltam túlságosan elragadtatva a figurák testének furcsa arányai és a semmitmondó hátterek látványától. Flat and uninspiring backgrounds. Margaret Keane szerepét Amy Adams játssza, aki személyesen is találkozott a művésszel. Nagyon visszafogott egyéniség, ezért sok kérdés volt bennem a figurával kapcsolatban. Remélem, sikerült tisztelettel és pontosan megjelenítenem az alakját, mesélte a premiéren Amy Adams. Maybe I could sign it myself. That sounds a bit confusing, doesn't it? Keane means me. Tim Burton Nagy Szemek című alkotásának mindkét főszereplőjét jelölték a Golden Globe díjra. A filmet február 19-én mutatják be Magyarországon. Like a painter. But up close there's just not much there. That's an outrageous statement! Mom! She's unhinged. You don't even know what the truth is! Who is the artist?